Na jó, amint éppen látjátok, ez egy Ubuntu betöltőkép. Még nem nagyon töltődött be. Na mindegy, ami éppen történik, az egy Windows gyalú. Szóval éppen egy Windows nevű operációs rendszer gyalulunk le erről a... ha jól emlékszem, Quantum Fireball nevezetű 17, talán 20-as vinyóról, amin bizony, itt jól látjátok, van 8 bát szektor, de a poén az, hogy a 8 bát szektoron kívül semmi más hibája nincs. A telepítő CD az fut, vinyó rövidesen megtelik majd Linux-a, de nem ezért készül a videó. A videó az azért készül, mert én csináltam egy pár dolgot, ami megosztotta mondjuk így, megosztotta a közvéleményt, szóval voltak, akik tapsoltak és semmit nem csináltak, voltak, akik kusba voltak és egyszerűen csak adták az alkatrészeket, küldték postán, vagy át lehetett venni tőlük Pesten, vagy valami ilyesmi, és volt a harmadik csoport, na az a gyenge, közben itten elindul a telepítés, így szépen lassan, hát igen, jól látjátok, 10.04-es Lucid Lynx fog rákerülni a vinyóra, és hát remélhetőleg semmilyen egyéb hiba nem fog majd kijönni, tehát a szélén minden egyes pont mögött majd az okét kell majd látni. Nincs hiba, mint látjuk. Ja, közben itt már előző videó kép memória olvasásnak a hibáját láthatjuk. Mindegy, szóval szépen lassan kezdődik majd itt a telepítés. Visszatérek az előző mondatkörre. Szóval van olyan, hogy harmadik csoport, akik a az úgynevezett ingyenes számítógép és az alkatrészek összerakása és felajánlása témakörhöz vonzódik, ezek az anyázók. Ezek a tipikus magyar, nehogy már másnak legyen gépe, küld el nekem, jellegű emberkék, illetve minden egyes módon, amit el tudsz képzelni, olyan megakadályozási kísérleteknek a szem és fültanúja voltam, hát nem egy alkalommal, hogy mondjam, hát mondjuk úgy, hogy próbáltak megnehezíteni az átadást, átvételt, illetve egyéb ilyen negatív felhangokkal próbáltak támadni. Mindegy, szóval nem nagyon sikerült a dolog. Van még mindig alkatrész, van még mindig olyan, aki ad, de már persze egyre kevesebb, szóval ennek vége lesz, akkor nem lesz több ingyen gép. Volt még két üzenetem is, ami nagyon vicces, például hasonlítottak is egymásra. Az egyik olyan volt, hogy add már nekem az egyik ingyen gépet, és ezt e-mailbe küldte. Szóval, hogyha eleve e-mailt tudsz küldeni, már eleve tartozó valahova, már Facebookod van, akkor neked nem kell számítógép, mert már van. Ha nem neked, akkor anyádnak. ha nem neki, akkor a szomszédnak, a havernak, stb. És nagyon sűrű jutsz nethez, ezért van az, hogy te e-mailt tudsz küldözgetni nekem. Miért nem beszélsz éppen anyáddal például olyan ügyben, hogy engedjen sűrűbben a géphez, mert te ilyen szép kocka szeretnél lenni, vagy egyszerűen elmennél például dolgozni, és annak a jutalma a pénznek nevezett nem létező eszköz, és ebből tudnál esetleg venni egy alapvető számítógépet, nem pedig a valóban rászorulóktól esetleg. Milyen szót használjak, amivel nem sértem meg kedves YouTube nézőimet, mert azért tényleg olyan is van, kedves YouTube néző. De milyen szót használjak, szóval elkunyerelni azoktól, akik valóban rászorulnak. Például egész családok élnek 20 ezer meg 30 ezer forintból egy hónapban, és azt úgy kell érteni, hogy van egy felnőtt, mert mondjuk a másik vagy meghalt, vagy munkaképtelen, tehát nem tud dolgozni, és van három gyerek. Mondjuk így alaphangon. És na, ezek tényleg rászorulnak. És van még alkatrész, van még gép. Amíg van, én bírom, én rakom össze nekik, és csak úgy egyszerűen adom oda. Nem tudom, hogy sikerült-e így felfognod, szóval ingyen.
összerakom az alkatrészeket, amiket én kapok ingyen, és odaadom nekik ingyen. És ehhez baromi nagy segítség az, hogy nem kell jogvitával foglalkoznom, és a szoftverrendőrséget már harmadjára nem hívják ki a nyakamba, mert a rajta lévő program ingyen van, például Linux. Nem úgy csalunk éppen, hogy fölteszünk egy Windows-t, ami jaj, hát éppen, hogy nem sikerült a rendest megvenni, hanem egyszerűen csak megy és ingyen van, mert Linux. Van rajta ingyen játék, körülbelül 20 darab, van rajta Word, Excel, PowerPoint, böngésző, zenelejátszó, médialejátszó, technikailag minden, ami egy számítógép használatához szükséges. Ezt hívják szép ajándéknak. És ilyenkor az emberek egyfolytában bőgnek, ilyen jaj, könnyek jönnek ki a szemükön, jaj. Tényleg nem akarom őket bántani, mert valóban rászorulók, de ők mai napig nem hiszik el azt, hogy valami, ami érték, a többieknek értéktelen, meg kidobták, emlékezzetek vissza, hogy ezek az alkatrészek ingyen voltak, hogy ez az érték, ez jött valahonnan ingyen. Bizony. Úgyhogy éppen ez az a dolog, amit meg akartok hiúsítani. Hát nem mondhatom azt, hogy több-kevesebb sikerrel, mert nulla hatékonysággal sikerült megállítani ezt a dolgot. Rövidesen jubilálni fogok, rövidesen elkészül a 25. számítógép, ami teljesen ingyen van, értelemszerűen a memóriával azért nem tank túl, szóval összesen 1 GB van benne, van benne ilyen 10-20 giga vinyó, van benne egy általában passzívós AGP-s videokártya, és leemelek egyet a 4-ből. Szóval ilyenről kell véleményt alkotni, mondjuk, ugye? Fogalmam sincs, hogy mi ez, tehát nem tudom. Az van rájra, hogy AGP 32M. Na jó, hát nagyjából azért ennyit én is látok, hogy egy AGP sin van itt alul, és van rajta 32 memória, azt így nagyjából ennyit. Tehát ilyen videokártyák működtetik azokat a számítógépeket, amiket ingyen adunk. És tudod mit, haver? A szemed kiperegne, ha látnád, milyen frankó játékok mennek ezeken a régi 1.5-ös, 2 GHz-es, mondjuk 1.7-es, 1.8-as, nagyon-nagyon ritka esetben 2.2-es Celeronos gépeken, még az irigykedés is elfogna, haver, mert nekik az ingyen van. És tudod mit? Jobban megérdemelték, mint te. Na, jó van, ezeket szépen összerakom, aztán majd végre lesz még egy gép kiadva. Minden jót!